Azt gondolnák, hogy a Gyűrűk ura forgatásán vagyok, akár ezt is gondolhatnánk, gyönyörű hobbit házzal a háttérben. Nem is a Gyűrűk ura forgatásán vagyok, hanem Balatonendréden, a Vadasparkban. Kérem, tartsanak velem! Balatonendréden vagyunk, a Balatonendrédi Vadasparkban. Jól mondtam, Zoltán? Igen, igen. Itt vagyunk. Mellettem a Vadaspark megálmodója. Jól mondom, Zoli? Igen, igen. Álmodozója azóta is. Álmodozója. Hát, hogyha az én álmaim ilyen gyönyörű szárba szökkennének, mint a tiéd, akkor én nagyon boldog ember lennék. Te boldog ember vagy? Én nagyon-nagyon boldog ember. És most már azt gondolom, hogy egyrészt, hogy itt állunk, és látva, hogy azért elkészültünk, elégedett is. Nagyon-nagyon sok gondolat, nagyon-nagyon sok tervezés és nagyon-nagyon sok álmodozás előzte meg ezt a pillanatot, de azt gondolom, ha végignézünk és ránézünk a mi kis falunkra, akkor megérte a sok gondolkodás, álmodozás és munka. Zoli elmondta, hogy egy évben azt mondtad, hogy 1000 gyerek? Hát több, mint 1000 gyerek. Több, mint 1000 gyerek megfordul osztálykirándulások keretein belül, és akkor itt mit csinálhatnak? Én így nagyon-nagyon szeretem az erdőt. Igen. Azt gondolom, hogy nyilván innen jött az alapgondolat jó pár évvel ezelőtt, és ezt az erdő szeretetét szeretném átadni a gyerekeknek, úgyhogy eközben megtanulunk minden olyat, amit ahogy belépünk az erdőbe tudni kell. Tehát mi soroljuk egy párat, ízelítőként. Megtanuljuk, hogyha lecsap a vihar ránk váratlanul túrázás közben, mit kell tennünk. Megtanuljuk, hogy az erdő fáiból mi készül, mire használjuk, és megtanuljuk, hogy az erdő állatai hogy szolgálnak bennünket. Megbeszéljük, hogy az erdő régen az erdő népe hogy élt. Hogy működött együtt a falu, a mezőgazdaság és az erdészet, mennyire egymástól szét nem választható műdön kellett, hogy ismerje egy ember a lelkét az erdőnek, a földnek, a művelését. Jaj, de szépen mondta, lelkét az erdőnek. Igen. Négyig számoltam, de szerintem 40-ig tudnék számolni. Én tudnám, igen. Tehát gyakorlatilag aztán, ami ugye a modern kor túrázói, tehát mit teszünk akkor, hogyha eltévedünk a szüleinktől? Elindultunk együtt, de ez nagyon fontos. Jön egy váratlan baleset, egy váratlan vihar, szétfutunk, és nem találjuk meg a szüleinket. Ezt több lépésben megbeszéljük, hogy ugye mi az első lépés, ez mindig tetszik nekik, mert az első a sikítás és a kiabálás. Aztán egészen elmegyünk odáig, hogy sajnos észre kell, hogy vegyük, hogy nem találtuk meg a szülőket, nem tudjuk a visszavezető utat, és jön az éjszaka. Megtanuljuk, hogy éjszaka nem megyünk sehova, mert akkor abból baleset lehet. Mik azok a lépések, amivel egy éjszakát kint tölthetünk az erdőben, menedéket építünk, tüzet rakunk, nyilván képletesen gondoskodunk arról, hogy akár enni tudjunk. Aztán, és mindezt gyerek fejjel. Mindezt abszolút gyerek léptékkel. Gyerek fejjel. Gyerek léptékkel és gyerek fejjel. Szerintem induljunk is, Zoli, követlek. Hova fogunk most menni? Most a Vadaspark egyik legmagasabb pontjához megyünk fel, de közben azért érintünk egy-két feladatot. Kilátok. Nekem meg kell csinálnom a feladatot? Hát a kilátót és függőidet mindenképpen kell, hogy másszál te is. És ha én mászok, akkor önök látni fogják. Itt pedig az elnöki rezidencia, ahol, mintha bükkben lennék, komolyan mondom, a bükkben lennék balatoni panorámával. Igen. Nagyon-nagyon kevesen tudják, hogy a Balaton déli partján
akár ilyen erdőrészleteket lehet találni. A Balaton déli partját mindenki a strandjairól, a Balatonról szívemből ismeri. Szívemből szólsz. Nyilván ez hozzánk tartozik, mert nagyon-nagyon büszkék vagyunk rá, hogy ugye a miénk a déli part, de ilyen csodálatos erdőket is nevelt nekünk és adott nekünk ez az oldal, és hogyha van egy ilyen csodálatos erdőnk, akkor egy erdőt megillet egy igazi erdészház. Teljesen ahol nincs víz, nincs villany, viszont hatalmas nyugalom van. Az itt eltöltött fél óra az talán felér egy máshol eltöltött három órával. Hadd kérdezem meg, wifi van? Nincs. Itt van a pont, hogy mennyire jó, hogy nyugalom, mert igen, ha nincs wifi, akkor... Igen. Nálam van egy szabály, amikor ugye a vendégeink megjönnek, akkor le kell tenni a mobiltelefont, aztán csak és kizárólag azért lehet felvenni, hogy fényképezzünk, mert nyilván a mobiltelefonnak is van haszna, aztán ugye megtanuljuk azt is, hogy erdőben mi a mobiltelefon haszna, de egy icipicit itt kikapcsoljuk a wifit, és nagyon-nagyon fontos, hogy meglássuk, amikor kijövünk, hogy mit látunk. Ugye, amikor bekerülünk egy ekkora rengetegbe, akkor hirtelen azt sem tudjuk, hogy merre nézzük, le kell kicsit nyugodni, le kell állítani a légzésünket, picit a szívdobbanásokat vissza, és elkezdjük az erdőt meglátni. Kedves nézők, most olyan érzésem van itt Zoli mellett, minthogyha belecsöppentem volna egy Robin Hood-i filmforgatásba. Teljesen olyan, tehát elvarázsolt, komolyan mondom. És azt, hogy azt mondtad, hogy azt a gyerekek építették, igen. Hol is vagyunk most? Most ez a mi kis menedékudvarunk, ami ugye mondtam, hogy több feladat van, amin keresztül igen, megtanuljuk az erdőt, meg az erdő működését. Most ott vagyunk, ahol bemutatjuk a gyerekeknek, hogy akár 500 évvel, 400 évvel, vagy akár a Robin Hood korában, amikor ők kint töltöttek több éjszakát, vagy akár csak egyet, akkor milyen módon tudtak nagyon-nagyon gyorsan felépíteni téli szállást, illetve egy éjszakás szállást, vagy csak akár a nap elő, vagy a szél elő óvják magukat. Ez a egynapos? Ez egy egynapos viharmenedék. Viharmenedék. Bozontos a teteje, mert összeszedi a körülötte lévő összes esőcsepet, és ugye, hogy sátor alakra van építve, szét is vezeti. Tehát gyakorlatilag bent egy felhőszakadást is át lehet szárazon vészelni. Ezt nem mondod? Igen, ez már többször vizsgázott, csak azért nedves a talaj alja, mert nyilván a talajszinten elkezik persze. De ugye arra is megvan a megoldás, hogy mi ne legyünk tüzesek. Ezt a menedéket fel lehet építeni 20 perc alatt. Igen. De 20 perc alatt hol tálak ennyi ágat? Itt körülöttünk. Ja. Tehát az erdőben... Nagyon városi vagyok. Az erdőben az a jó, hogy az összes építőanyag ott van mellettünk. Uh-huh. Egy jó törkés kell ehhez a menedékhez. Mi kell hozzá? Egy jó törkés. Jó törkés. Tehát úgy, ahogy nekem egy jó sévkés, neked egy jó törkés. Egy jó törkés. Igen, nálunk abból van több. Meg nyilván egy felnőtt vezető, aki egy késsel tud bánni, de egy átlagos kis iskolai túra csapat egy ilyen menedéket összeállít 20 perc alatt. És akkor 5-6-7-8-an beférnek, mert sok jó ember kis helyen is elfér, a vihart át tudják itt vészelni. Uh-huh. A gyerekeknek az a legnagyobb szenzáció, ha ők csinálhatnak bármit. Ugye, ha megmutatjuk nekik, egy pár percig végignéznek rajta, csodálkoznak, jön egy nagy voá, és már futnak is tovább, de ennek a kis menedékudvarnak az egyik lényege, vagy talán a fő lényege azon kívül, hogy látjuk, hogy működik egy menedék, hogy ők maguk építik össze, aha, kivágjuk az ágakat, és választhatnak, hogy miért, és amikor azt ők összerakták, nem dől össze, és be lehet bújni alá, még ha ilyen fokhíjas is, ahogy itt most látszik, mert a türelem aztán meg az idő elfogyott, annál nagyobb öröm, aha, számukra nincs, mert onnantól kezdve ez az ő menedékük. Tökéletes. Másé. Tehát modern kifejezéssel éve, tehát interaktív a program. Abszolút, ez csak úgy van értelme, és ugyanez van a tűzrakásnál is. Ugye nyilván mindenki látott már tüzet, amikor apával, anyával grilleznek a gyerekek, akkor legtöbb esetben ugye rácsapnak a kezére, vagy elküldik, mert megégeti őket. Nálunk meg kell, hogy építsük, megtanuljuk, hogy egy tüzet hogy kell megrakni.
nyilván azt is, hogy hogy kell eloltani, és mik a szabályai, a körülhatárolástól a szárazvagy gyűjtésig. Amikor ők ezt megépítették, és én meggyújtam, és a láng fellobban, és füst alatt tűz, na hát annál nagyobb öröm nincs. Abban a pillanatban, ahogy a menedék az övék, az a tűz az övék addig a pillanatig, amíg el nem oltjuk, és már meg is van két fő feladatunk, mert már nem ázunk meg, és már, ha lesz még, akkor tudunk sütni, és nem fázunk. És utána jövök én, hogy enni is tudjunk egy kicsit. Elérkeztünk a kirándulásunk magaslati pontjára. Jól mondom? Igen, ez, én megkockáztatom, hogy Balatonendrét legmagasabb pontja. Főleg így egy de főleg ezzel, kilátó tetejű. Ezzel a kilátó. Kilátó vagy magas lesz? Ez erdei kilátó. Ez a kettő kilátom. Között van? Ez gyakorlatilag a magas les az inkább ugye vadászatra használják, az erdei kilátóról pedig a természetben meg a tájban gyönyörködünk. Van egy magasság határ, amíg ezt lehet nevezni, ez a csúcs magasság, ez 5 méter. Ez 5 méter magas. Ez a talajszinttől 5 méter. Uh-huh. Valójában ugye a vendégháztól, ahogy feljöttünk, itt már szinte 100 méteres magasságról lehet beszélni, de mindenképpen szerettem volna ezt megmutatni a hozzánk látogatóknak, mert Balatonendrét fekvése is gyönyörű, de ezzel a panorámával pedig ez a kis falu, a kis templomtornyával mindenképpen a vadasparkunk éke nagyon is. Gyönyörű. És én nagyon büszkén mutatom mindig meg, hogy milyen szép ez a kis település, kevesen ismerik, azon vagyunk, hogy minél többen jöjjenek ide. Nagyon jól éreztem magam ezen a túrán, köszönöm szépen, és azt mondtad, még a felét láttam kb. Hát nagyon-nagyon a felét, lehet, nagyon hogy inkább a csak a negyedét. A negyedét. Igen, rengeteg feladatot kihagytunk, nagyon-nagyon örülök, hogy jól érezted magad, vagy jól éreztetek, és hogy tetszett. Nagyon tetszett, főzzünk. Én már megéheztem. Hiába a negyedét, tudod, egy bizonyos kor után már az ember könnyebben éhezik meg, tudod, a gyerek meg az idősebben. Világos. Bármint nem én vagyok a idős, csak igen. Enni muszáj, főleg egy ilyen nap után, amikor a túrát vagy félben, vagy egészben teljesítjük, főleg, hogyha esetleg egy olyan különlegességgel vagy finomsággal készülünk, amivel most. Mégpedig mi az? Endréden vagyunk. Azt mondtad, hogy endrédi hozzávalókból készítünk. Igen. Engem tudod, mi érdekel a legjobban? Parancsolj. Ez. Igen, hát ez. Meg kell, hogy mondjam, hogy minden endrédi. Minden endrédi. Igen, mutatom a nézőknek. Szépet mutatok, jó? Próbálj egy szépet. Lehet, hogy nem fogsz találni szépet. De jó lesz ez. De igyekeztünk. Itt van egy viszonylag szép. Megmutatjuk majd a kamerának is. Hova rakjam? Vagy szebb. Árnyékra. Kezemre. Ide rakom. Így. Na így. Most. Tessék. Ahogy mondtam, itt minden endrédi, egy pásztorlevest fogunk készíteni, minden alapanyag endrédi, és endréden vagyunk, úgyhogy joggal adhattuk neki azt a nevet, hogy endrédi pásztorleves. Amit tartasz, az viszont szabolcsi. Egy nagyon kedves ismerősöm ajánlotta nekem erre a nemes napra, hogy egy kicsit bolondítsuk meg ezt a pásztorlevest. Ennek a tésztának az a különlegessége, hogy látszólag egy tészta. Ugye itt valahol egy túlélő táborban, egy kalandpályán voltunk, úgyhogy ezt a kis csomót igyekeztünk visszaköszönteni a tésztán, mert ugye a hegymászásnál is fontos. És csomót kötöttetek. És endrédi szalonnával, paprikával, borssal megvan ez a tészta kenve, és úgy lett össze, göngyölve. Egy gyúrtésztát képzeljek el. Egy rendes gyúrtleves tésztát. Igen, kinyújtottad. Kinyújtottam. Vagy a nejed. Ezt én nyújtottam, lehet, hogy jobban kellett volna. És ugye, ahogy szalonnát pirítunk a zsiradékért, ezt a zsiradékot összekevertem paprikával, borssal, és az egész tésztát megkentem ezzel a szalonnás, paprikás, borsas olajjal, vagy zsírral, bocsánat. Zsírral, igen. És ennek is újnyi csíkokra felvágtam, összegöngyöltük, és utána jött az a munka, ami nem egyszerű, hát majd ugye azt gondolom, hogy meglátod, ezekből a kis vékony kis tésztákból csomót kötögetni, mert állítólag ez attól finom, hogy a csomó azért egy kicsit másképp fő, és ott kijön az a zsiradékos, mint a sima leves tésztától egy kicsit különbözik majd az íze. Hát meglátjuk. A kedves nézőknek azt elmondanám, hogy Zoli elmondása szerint könnyei és izzadság cseppjei lenyomatát láthatjuk 2 óra megfeszített munka után,
dolgozott előre, és lett belőle ez a mennyiség. Ez, igen, igen, kicsit restellem és szégyellem. Dehogy, hát hogy mondhatsz ilyen? Mentségemre szóljon, hogy említettem, egy menedéket 20 perc alatt összerakok, ami kibír akár egy hetet, ez egy kicsit keményebb feladat volt. Egy biztos, hogy a túlélő táborban csomótészta nem lesz. Erőt abszolút. Ez az első lépésünk a szalonnának a felkockázása, ezt fogjuk megpirítani, ez lesz a levesünknek az alapja, ebből nyeljük a zsiradékot. No, nosza. Az a jó kés? Aha. Akkor ez igen. Lehet, hogy az is jó. Ja, ez jobb. Na, ja, ezt gondoltad. Az a zöldséges. Ez a zöldségnek való, jó. Na, egyet. Oké, ez így. És éhe már nem halunk, hogyha... Hát, ha már annyit kockáztál, akkor még te is egyet, én is egyet, azt elég lesz. Hát ez tényleg ilyen... De a zöldséget nagyon jól vágja. Az nagyon jól vágja? Elhiszem azt neked. Az rendkívül jó. Uh-huh. Én zöldségkéssel is tudok szalonnát hágni. Hát igen, az évek meg a tapasztalat, tudod. Rendelkező előnye letéren, azt gondolom. De ez most a te pályád. Az én pályám odállt az erdőbe volt. Ó, ez szerintem közös projekt lesz, jó? Zoli, akkor. No, szerintem akkor az ennyi elég, és akkor... Dobhatjuk rá. Mennyiségeket te szabályozod ám. Na persze. Akkor én hozom a paprikát. Hozzad. Hogyha gondolod. Hozzad. Milyen paprikát? Ilyen őrölt paprikát. Má most rárakjuk? Aha. Nem má? Komoly? Nemka? De főzöl. Te főzöl. Nem, akartok enni belőle? Hagyma. Jaha. Amit előzőre kockára vágtál. Ez kettő fej. Nem tudom, hogy szerintem ennyi elég. Mert több lesz, mint a szalonna. Jó. Akkor az már vega. Jó. Az... És mi semmiképpen vegát nem akarunk csinálni, mert ide olyat akarunk, amivel egész nap lehet túrázni. Na te is dohoz egy kicsit. Igen. Ezt fogjuk most üvegesre pirítani. Aha, igen. Ugye? Úgy. Parancsolj, hogy megkapod a nagykést. Jaj, de jó. Tied a zöldségpucoló. Igen, és nagyon szép egységes. Ez tényleg jó. Nagyon szép kockákat tudok vágni. Aha. Mondja, bár a szalonna sütéshez az kell. Ugye? Ez nagyon megy. Aha. De azért te át szoktál főzni, ugye? Hogyne, azért ennyire nem vagyok ám béna, mint amennyire látszik. Nem vagy béna egyáltalán, csak így. Az a helyzet, hogy hát ez nem egy mindennapos feladatna. Ami szó. Na várj, még egy picikét vágok. Mert összesül ám, meg szeretjük a hús benne. Hogy van, szép lesz száraz füst, de bolonda kiállja. Igen. Rossz pozíciót választottam. Elég nagy ez a tűzrakó, tudod, ez nem arra van kitalálva, amire most. És ezt most hagyhatom itt, nem? Hogy egy kicsikét, igen, egy kicsit összeugrasztjuk a húst, igen. Aha, jó. Addig a többi hozzávalót összeszedjük. Mi kell még hozzá? Répa, látom, azt már dolgoztál lennére. Répa, az már megvan. És gomba eleveszeletelt volt, azt gomba láttam. Gomba eleveszeletelt, azon nem vacakoltunk. És akkor mi kell hozzá még? Paprika, paradicsom. Azt majd a vége fele egy kicsit, igen. Igen, meg ilyen mindenféle leveszöldség. Leveszöldség. Azt az lakjuk bele. Ott vannak a leveszöldségek. Abból tudunk szeletelni. Ez megy még bele. Mm-hmm. Jó, oké, na ezt összevágjuk. Jó. Csináltam mindig nagyanyám. Ha, így csináltam.
Legyen így. Ugye? De bár ezt húslevesbe szoktuk kirakni, de tök... Hát sose lehet tudni. Meddig szeretnéd a zöldjét? Eddig kb? Aha. Jó. Oké. Jó. Na, akkor... Akkor meg vagyunk, a gomba azt mondtad a végén. Az a legvégén, igen. Jó. Jó. Akkor én ezt, hogyha mondjam. És mit főzünk végül is? Levest vagy? Levest. Leves lesz ez, én nagyon remélem. Levest főzünk. Mi lesz az ízesítés? Só? Bors. Bors? Meg paprika. Meg fűszer paprika. Aha, meg az összes zöld növény, ami benne van. Jó, zöld növény. Vagy zöldség. A zöld növények. Nekem növény. Ez nagyon tetszik. A zöld növények, ami benne van. Azok adják meg az igazi ízét. Tehát komolyan, mint hogy a férjem főznek. Na akkor nem érzem magam egyedül. Annyit kell belerakni. Ez csípős vagy nem csípős? Ez csemege. Nem csemege. Ja, csemege. Csemege. Ennyit kell rárakni, csak így, hogy mindenhova rászórom, igen, ennyit, és akkor ezzel biztos nem szúrom el. Aha, milyen színűt akarsz? Pirosat? Pirosat. Nagyon pirosat? Hát úgy, hogy majd azért kis tejfölt teszünk bele. Jó. Hát aztán, hogyha nem elég piros, még raksz akkor bele. Akkor teszünk bele. Lehet ja. Utólag is? Persze. Okay, hát akkor persze. Ezt az ételt nem nagyon tudjuk elrontani, nem? Aha, só? Hát a sóról egész őszinte leszek, fogalmam sincs, hogy mennyi kell rá. Rakjak rá? Az volt írva, azt hiszem, hogy csipetnyi. Tessék! Nem lesz sós. Hát vigyázni kell az ereinkre. Lehet, hogy az kisebb mennyiséghez volt. Figyelj, az én csipetemet mutatom, jó? Aha. Ez a mennyiséghez. Körülbelül ennyi. Látom, hogy borsba nem vagy kispályás. A bors az nagyon-nagyon jó bors. A sótól levet enged, tudod? De nem mondok ezzel újdonságot, hát ugye? Hát azt nem. Na, sótól levet enged, aztán akkor mehet rá a víz. Ez is endrédi? Igen, endrédi kutvíz. Ennyi elég? Mi lesz belőle? Leves? Uh-huh. Akkor nem. Akkor mindet önts bele, ha leves. Várj egy kicsit. Hát persze, hát ez eddig pörkölt. Oké, akkor megy a víz. Jó. Tanultam tőled. Mit? Hát ezt, hogy ezt mindig úgy láttam, hogy ezt a paprikát teszik ott bele, tekerik, mint a szakramentum. De akkor teszek megég. Még egy kicsit. Igen, ezt is hallottam. No. Jó lesz ez. Oké. Okay. Szerintem már csak várni kell, hogy felforja. Az meg időnk van. Időnk van, elmeséled az életed. Oké. Okay. A publikus részeket. Jó. Csak nekem. Jó. Szerintem finishbe érkeztünk, mit gondolsz? Úgy érzem. Aha. Még nem döntöttük el, mit főztünk. Még nem tudjuk? Még nem tudjuk. Rak bele a gombát. A gombát akkor kell belerakni, mielőtt már majdnem kész van. Hú, ez nagyon ügyes voltál. Egyet keverünk rajta. Így. Beleraktuk a gombát, és az utolsó előtti mozdulat jön. A áldozatos munkádat megpróbáltam szétszedni, mert kicsit liszt hiányos volt, de tökéletes szinte, de csak átmenetileg, mert apró kezeimmel megpróbáltam az egyesülést szétszedni. Akkor kell belerakni, csak jó tanács, hát újra felfor. Jó. Hát mert most nem for. A remény sugarai ott vannak. Hát igen. No, és akkor ezt belerakom, jó? Felfort. Belerakom. Így inkább így darabonként, hogy azért... Annyira kíváncsi hogy vagyok ezért? Erre. Hát tied, te csináltad. Úristen. Nem az Úristen, hanem te csináltad. Úgyhogy... Jó. Gyula, ez nem kettes lett, ez hatos ez most, lett. Ez most fort valóban. Jó, és akkor ez az utolsó előtti. És most nem szabad kell venni? Nem szabad? Ezek most hat főjenek, hat ugye? Hat főjenek. Most már tudod? Jó. Nem keverem. Nem. És akkor mi a következő lépésünk? Habarás. Habarás. Na a habarást azt tudod, hogy kell csinálni? Össze kell liszttel keverni. Amit? Hát a tejfölt. Nagyon ügyes vagy. Mennyire legyen sűrű? Nagyon nem kell. És hogyha megvagyunk a habarással, akkor kész. Akkor nincs kész, mert mit mondtál? Mi lesz a legutolsó mozzanat? Ja, a petrezselyem. Oh, ötös. Ha otthon készítjük, akkor a habarást kis... haberővel végezzük.
mint a tábori körülmények között nem adott, illetve Zoli tapasztalataira hivatkozva elmondta, hogy körülbelül 5 percünk van, még leszakadna az eső, és tovább hígítaná a levesünket. Igen, igen, igen. Ó, de szépen főnek a tésztáink. Jó. Akkor most jön egy kis hőkiegyenlítés, ugyebár. Ebből a forróból lakunk, mert hogyha így rögtön rárakom, akkor összeugrik? Összekapja. Igen, ah. Igen. És ilyen csomóskás lesz, ezt megfogod? Igen. Jó. Mi az, amit az erdőben találhatnak a gyerekek, és megehetik? Nagyon sok gyümölcsünk van. Igen. Hogyha erre gondoltál, ugye szinte mindenből van vad. Vad megy, vad körte. Itt vad... az erdőben? Igen, itt az erdőben. Van egy kis előnyünk, mert itt nagyon-nagyon régen, még a századfordulón egy-két pince feltalálható volt. Igen. És ugye a pince körül mindig ültettek a falusi emberek gyümölcsfákat. Uh-huh. És ennek a gondozatlan, kezeletlen utódai megtalálhatók. Tehát nálunk soha nem marad senki éhesen. Igen. De nagyon-nagyon ügyesek vagyunk, mert készülünk arra, hogy minden gyerek megéhezik, és kolozsvári szalonnát sütünk. Nagyszerű. Én most ezt beleöntöm, és gyorsan keverd el, jó? Jaj, ne! Izé. Nem meleg. Valami oknál fogva ezt képzeld el, hogy hideg lett. De most viccen kívül. Oké. Okay. Még keverjem? Elég sűrű. Szerintem jó, ez már egy kicsit átlépi a leves határt. Te mondtad, hogy milyen sűrű lesz, legyen. Jó, most jön a te pillanatod, az ellen. Zöldségzöldje. Megértük ezt is. Na, ilyen rusztikus, amivel elvitték. Ez tényleg, ugyebár az erdőben is. Na, mit szólsz hozzá? Ez tökéletes. Jó lesz ez. Tényleg nem forró? Tényleg, aha, nyugodtan fog meg, de abszolút nem forró. És tényleg. Oké. Okay. Elég sűrű? Szerintem elég. Szerinted? Jó, megkóstolom. Hát sótlannak nem sótlam. Egy csipetnyi só? Nem sótlam. Az sós? Nálad az mit jelent, ha nem sok? Tökéletes. Bors, hát meg soktam. Ilyesmi? Borsot szerintem azt még elbírna. Piros paprika, nem? Egy kis borsot szerintem. És egyébként milyen az íze? Érződik benne a zöld növény, vagy mit mondtam? A zöld növények egyvelegett tökéletesen össze. Szerintem jó lesz. Jó lesz? Elérkeztünk arra a pillanatra, amit szerintem nagyon régóta várunk, mert azért erősen megéheztem. Minek indult ez, Zoli? Ez egy endrédi pásztorlevesnek indult. Indult. És mi lett belőle? Zöldnövényes pásztorleves, állá Zoli, és én főztem meg konkrétan. Nem tudjuk miért, de nagyon sok munkád van benne, mert te vásároltál. Igen. Nagyon sok munka, és nagyon sok zöld növény van benne. Fontos, mert nem ismerte, hogy zellek. Korralát. A alapfokú. De bocsánat, nagyon hasznos volt, mert most már ismerem őket. És tudod, hogy a habarást kell egy hőkiegyenlítés. Igen, nagyon fontos, és hogy nem műanyag tálba legyen. Pontosan, és az miért fontos? Hogy ne égjen meg a kezünk. A legjobb végszó, végre együnk. Jó étvágyat kívánok. Köszönöm szépen, te neked is. Kóstold. Önöket pedig várom jövő héten a képernyő elé. Balaton-Endréden ilyen a budi. És talán ez az egyetlen budi, aminek a tetejére fel lehet menni, és a budira egy gyönyörű panoráma tárul elénk.
Szerintem Somogy megye legszebb budéja. Tehát paprikát nem rakunk most. Jó, hát akkor nem. Tehetünk borsot is. Te pucoltad? Uh-huh. Kicsit még rápucolok, jó? Akarját. Egyébként te csináltam már ilyet? Most csak úgy kérdez. Soha az életem. Soha az életem. De ettél már olyat, ami kész van? Ilyent? Aha. Nem.